Jön az újabb mérkőzés, méghozzá magával Dzsingisz Kánnal, Denis Shafikovot látjuk, akinek ez a beceneve, és aki eddig még veretlen. 19 mérkőzést vívott, és mind a 19-et megnyerte, ráadásul 10 KO-val. Volt olyan szakíró, aki azt mondta róla, hogy az egyik leginkább eltitkolt olyan boxoló, aki a későbbiekben igen sokkal vihet. Itt pedig az ellenfele John Catterall Jr., aki ahhoz képest, hogy Junior már 33 éves, és neki azért nincs ennyire jó mérlege, 30 mérkőzésből 23-at tudott megnyerni, és szintén 10 KO-ja van körül, mint az orosznak. Így, hogy nincsen Valujev, így az egyetlen orosz résztvevője Denis Shafikov ennek a gálának. És ott van még egy hiányzó egyébként a sarokban, az a Kali Néhan, az a magas, inges úriember, aki olyan szigorú tekintettel nézeget. Ő is szerepelt volna eredetileg a gálán, aztán az ő fellépését is leállták. Sőt, volt olyan elképzelés is, hogy az elmaradt mérkőzés miatt esetleg Valujev mégiscsak boxol, és méghozzá pont Mihannál boxol. Mert végül ebből nem lehet semmi, túlságosan rövid volt az ide, hogy megegyezzenek. Hát igen, azért Mihannak is volt veszteni valója tekintve, hogy az első helyen van sorolva a VB-nál, tehát neki előbb-utóbb valószínűleg lesz lehetősége arra, hogy boxoljon, viszont egy ilyen rövid felkészülés hiányában nyilván nem akarnak kockáztatni. Itt tehát Denis Shafikov 19-ből 19. Shafikov majd 4 nap múlva fogja ünnepelni a 24. születésnapját. Catterall pedig most először Európában, ezt megelőzően a 30 meccsek közül 29-et Ausztráliában vívott meg, egyszer pedig Szingapurban boxolt, itt pedig a mérkőzés főbírája, 3 finn pontozó bíró. Elvileg Shafikovnak ezt a meccset is könnyedén kellene hoznia, vagy legalábbis hoznia kellene, de nagy kérdés, hogy valójában milyen boxoló, mert elég sokat sikerült eddig elbújtatni a világ elől. Na nézzük akkor Shafikov sötét nadrágban és John Catterall Jr. világosban. Azért mondjuk el, hogy az ausztrál bunyós ezelőtt ha jól számolom, 3 héttel még Ausztráliában boxolt, és sérülés miatt kénytelen volt, vállsérülés miatt befejezni a mérkőzést, tehát nem tudom, hogy milyen kondiban van, illetve milyen formában van, de ezért sok jót nem ígért. Hát, akinek 3 héttel ezelőtt vállsérülés miatt a meccsen vissza kell vonulnia, akkor el tudom képzelni, hogy milyen formát menthetett át egy másik kontinensre 3 héttel később. Elég jól mozog egyébként az orosz bunyós, úgyhogy az látszik, hogy egy képzett, dinamikus körvívóról van szó. 13 éves kora óta boxol rendszeresen, mert már 6 évesen is lement ugyanabban az edzőteremben, ahol később napról napra, de akkor még nem tetszett neki túlságosan. Neki is sűrű azért a programja. Az ausztrál május 2-án boxolt utoljára, Shafikov pedig 42 nappal ezelőtt. De azt mondta Shafikov, hogy ő szerető, hogy gyakran kell boxolni, és ezt is egy újabb feladatnak tekinti. Annak a célnak elérésében ez végül majd világbajnok legyen egy napon. És csak 85-ös születésű, tehát bőven van még ideje. Szépen talál az ausztrál. Egy előkészítés nélkül beugró jobb legyen. És egyébként az orosz bunyós az a tipikus orosz iskola. Meglehetősen szép volt ez a balharod. Nagyon improvizál, nagyon nagy dinamika az ütéseiben. Egyből bajba kerül az ausztrál, rá is kell majd számolni, ha nem egyből be is kell léptetni az első menetben. Kapott 2-3 nagyon nagy ütést ára, úgyhogy nem tudom mennyire van bemelegedve. Ennyi lesz. Vége. 2 perc. Ennyi kellett itt össze Shafikovnak. És sajnálom egyébként, mert ez a meccset úgy nézett ki, mint ahol lesz némi akció, meg némi látvány. Tehát ez már olyan volt, mint a boxot néznél, nem? Tehát, hát ez megint az, hogy kisváltó súly, tehát alapból itt azért több az ütésszám, de ezen kívül nagyon bekezdtek mindkét oldalon. Hát akkor nem mondom el, hogy Catterallről mit nyilatkozott, mert igazából innentől kezdve már sok jelentőségünk, csak fantasztikusan jól boxolt. És az egészben egyébként vicces, hogy közben az ausztrál végig szabálytalankodik, mert fogja a jobb kezét az ellenfelének, és közben bal kézzel beszedve 4-5 olyan ütést,
jobban járt volna, hogy elengedi az orosznak. Itt lehet látni, hogy befogja, és egyébként pont érdekes módon a bíró előtt csinálja, és a bíró felül oldalon, és a másik kézzel szedi be, úgyhogy ez valahogy nagyon nem jött be, ez a taktika, azt kell, hogy mondjam. Viszont Sáfikov lenyűgözően teljesített ebben a 2 percben, tehát azért... Igen, mondjuk elég nyitottan is boxol, tehát azért jó lenne majd egyszer látni, ez még nem sokat mond el róla, annyit azonnal lehet látni, hogy egy meglehetősen dinamikus, széles technikai repertoárral is jó reflexekkel rendelkező, agresszív bunyós. Ez jó, ez tetszik a nézőknek, ilyen bunyósokkal lehet jó meccseket csinálni. Az más kérdés, hogyha ennyire nyitottan, ennyire belemenősen boxol, akkor mondjuk egy jó kontrabunyós mit tudna ellene, vagy egy nagyütő mit tudna ellene csinálni, de nyilván ő tudta, hogy mire számíthat az ausztráltól, tehát különösebben nem gondolta arra, hogy húha, most neki itt a védekezésre is jobban kellene koncentrálni, mert tudta, hogy az ő adottságai azok lényegesen jobbak. Minden esetre azért az Ausztrál az előző 30 meccsén összesen 3-szor kapott ki kiütéssel, tehát ez nem egy olyan egetverően nagy százalékot jelent, és ehhez képest az, hogy 2 perc alatt gyakorlatilag kivégezték, az mindenképpen azt jelenti, hogy azért ütőerőben eléggé jól áll Sáfikov. Igen, beszéltünk arról, hogy ugye sokan hibák követnek el azzal, hogy hurcolják magukkal az ellenfelet, hát Sáfikov nem hurcolta magával az ellen, most hurcolja körbe régen. Hát megint nem kell majd túlságosan sokat pihenni, egy edzésen jobban elfárad és megszenved. Az ilyeneket pedig pláne szeretik. Azt hiszem nem nagyon kell találkoznom, amikor azt mondom, hogy valószínűleg tatár felmenőkkel rendelkezik. Ez az, ami abszolút jó következtetés lenne, de átlag Baski, igen, olyan, de valahogy kitalálták neki ezt a profilt, és azt nyilatkoztam, mert erről is kérdezték, hogy annyira tetszett a tévéseknek, meg a helyi embereknek, hogy ha már, akkor hagyta. Ez milyen? Nem az a kétszemű északi típus. Nem egy szemtételvári. És ez látszott akkor. Ennyiben módosítani. És akkor ezek az összefoglalóban az egész meccset leadhatnák, mert körülbelül annyi ideig tartott. Szegény Cutler Junior átjött Európába, de túlságosan sokáig nem élvezhette. Itt pedig a hátra szaltó remek érkezéssel